Hello, hello, sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Teee-I vagyok, és folytatjuk a Witcher 3-at, skacok. Nézzük is meg, hol járunk, mert mondom őszintén nem emlékszem. Ugye a múltkori rész, amikor lett volna a Witcher, akkor elmaradt, úgyhogy most már nem is tudom, hogy hol hagytuk abba, de majd mindjárt kiderül. Itt vagyunk a birtokon. Nagyon jó. De nézzük, mink van. Szóval... gyűjtsük össze a lapokat, megvan. Lehet, hogy valamikor... igen, várjatok csak. Tehát valamikor én feljöttem valamikor játszani vele. Még mielőtt elmaradt múltkor. Mert ugye itt össze kellett gyűjtenem, meg volt adva pár emberke, hogy kit kell elvennem, és őket el is vertem. És megszereztem a kártyalapokat, a szkáligai kártyalapokat, és most az alappak level megvan, úgyhogy lehet, hogy nem tudom, le kellene gondolom adni. Azt nem csináltam meg, jó. Azt akkor majd nem tudom, azt megnézzük. Nem tudom, mi történt, bocsánat. És akkor vannak nekünk még itt mellékküldik, mielőtt folytatjuk a fő sztorit. Csak egy maradhat, jó, ezeket már megnézzük. Igen, ugye a borháborúsnál... bocsánat, az egérgörgő. A borháborúsnál várni kellett 3 napot, és vártunk. Hozzáértem egy pillanatra, és jó, semmi baj, szóval kellett várunk 3 napot, és most vissza kell mennünk. Én nem értem most hozzá, nem tudom, mi történik. Jó lesz. Jó, lassan majd semmi baj. Kicsit kell cserélni. Akkor volt a... szóval volt a... van még a kint versenyünk, és a vadon szava. És vannak itt még nekünk elvileg... igen. Witcher megbízásunk. Jó, ezeket majd megnézzük, skacok. Okés. No. Akkor. Következő harchelyzet. Van bónuszunk. Van rajta minden is, úgy látom. Úgyhogy minden oké. Hogy kellett itt... várjátok, már elfelejtettem játszani. Jó. Menjünk, akkor nézzük meg ezt a pakli leadós cuccot először gyorsan. Honnan tudok oda gyorsan? Innen? Legközelebb útjelző ott van? Nem tudom, hogy most... szerintem csak le kell ezt adni. Nem hiszem, hogy most játszani kellene. Mert van egy olyan is, ugye lesz itt egy nagyobb verseny. Vagy nem? Vagy ez már ez lenne? Nem, itt van beszélni, vagy ez nem? Itt van. Aha. Hát ez más. Vagy ez ugyanaz? Hát lehet, hogy ez ugyanaz. Nem tudom, ezt lehet. Mondjuk mindenképpen meg kellene csinálni. Ezt is. Hogy kell oda fel... jó. A lépcsőn. Ott fel tudunk menni. Hajlandó Skellige paklival? Akkor nekem most muszáj azzal játszani? Várjátok, én már azt sem tudom, hogy... kell. Nem is játszottam még Skellige paklival. Most tudom, mi van ide rakva. Most ez a Skellige vihar. Távolság és ostrom egység. Na most nekem nem tudom, mik vannak. Mik ez pont ostrom.
Ez nem biztos, hogy jó. Mert van itt minden is. Úgyhogy... fele tudja. Én ezt kiveszem. De én nem is nézte, bakker. Jó, hát egy távolságit berakunk, meg jó ez a... ostromegység annyira nem kell igazából szerintem. Max az északi királyságos használ olyat, de... jó, nem tudom, mindegy. Hát na, nézzük meg, srácok. Most kikapunk rögtön az első ellenféltől, szokás szerint, amikor verseny van. I don't know. Always been an Nilfgaard man myself. I must give it some more thought. Geralt of Rivia. Saw a notice about a Gwent tournament. By all means, you've come to the right place. I am Count Martin Monnier, organizer-in-chief. Our tourney's more than mere diversion. We've a mission, see? To spread word of my brother's brainchild, Skellige, a new Gwent faction. These new cards. Tell me something about them. Their design embodies the Isle's spirit. The rage-filled potency, the rough, brutal beauty. Famed Skelligers, heroes of lore, berserkers and beasts, ogle us from the cards. Bran Tuirsek is the faction's leader, of course. And the other famous Skelligers? Hjalmar and Serisan Kryte, naturally, though not conjoined. Also Hemdall the hero, the venerable druid Ermion, the list goes on. Jók vannak. New deck? Where'd you get the idea? I mean, why bother? All Beauclair knows me as a great lover and promoter of Gwent. My brother, dead for some time now, was known to be the same. We shared another great passion, travel. Spent a great many years at sea in our youth, marking out our territory in multiple corners of the world. Yet the one that truly grabbed us by the stones were the Skellige Isles. The stormy sea, consumed by a fever, a suicidal awe, dashing itself against somber cliffs. That is the image I retain. It, and others like it, inspired my brother to devise the new faction. Jó is volt egyébként az a hely, nekem is tetszett Skellige. The tournament. Where do I sign up to play? Right here with me. I've one slot open, but there's a condition. You must use cards of the Skellige faction. Na, az gond. You see, I've already asked a great many seasoned players to do the same. Alas, all fear novelties, disdain process, care too much for the climax, for winning. So they insist on playing with their tried and true decks. Long story short, you need a sucker who'll risk it. Take a stab at proving Skellige's no worse than the established decks. Best way to do that'd be to win this tournament using your brother's cards. We understand one another perfectly, I see. Behold this trophy, standing stiff and strong. It could be yours if you win. Hát hogyne. Not bad. Could look great in my house. On the sideboard, maybe. All right, I'll give it a shot. Play using the new faction. That is an exceedingly good rub to my loins. Just one small adjoinder. I can only provide you a basic Skellige deck. My brother, alas, gave away or lost many key cards. No chance I can win the tournament with these cards? An issue easily resolved. You must simply face local Gwent competitors, win the missing cards from them. Besides, it would be very good practice for the tournament itself. Here, the cards I can spare you. Take them, please. The rest I keep for myself. I, too, intend to play as Skellige. Already got a good enough deck to play in the tournament as Skellige. Might I have a peek? Hát igen, ugye ezeket már megvertük, csak nem ezekkel a lapokkal. Szia, Zebóka! Igen, most lesz a nagy verseny.
Először 2 nap múlva, és indulj a tornán. Na jó, biztos, hogy nem. Megnézzük, hogy miket kaptunk. Nem tudom a vezérből, várj, mik vannak. Minden játékos kiesett lapja visszakörök el. Hát amúgy ez nekem annyira nem tetszik, úgyhogy maradjunk vele. És szóval ezzel a paklival kell játszanunk, amivel én még nem játszottam egyszer sem. Úgyhogy tök jó lesz. És most tudom, hogy miket csinálnak. Viszont ha ezek a lapok átváltoznak, az mondjuk nem tudom, biztos jó. Valamire. Az baj, nincs kémje. Vagyis elég kevés van. Meg ilyen felélesztő lapja sincs. Megidéz egy nagy erejű egységlapot. Vagy kell. Jó, miket kaptunk, valami újakat egyébként? Kaptunk, jó, de ez ma megvan. Nem kell belőle 3 szerintem, illetve még 2 is sok. Jalmar az jöhet. Kékre vert lugosz. Hát amúgy őrült lugosz. Az a hajó az jó, gyere már lejjebb, bakker, hát nem hiszem el. Ez jó. Ez is jó. Miért nem tudom ezt berakni? Azaz. Nem akar működni. Berserker, ő is jöhet. Aha, ő is jöhet, meg ő is jöhet, ő átváltozik. Jó. Nézzük, mik vannak ide még berakva. Utána majd nem most csináljuk meg, hanem megyünk tovább küldizgetni, úgyis várni kell 2 napot, és a többi, és a többi. Szóval... Hány hajónk van? 1, 2. Hát ebből ugye van 3. Csak ebből van 1. Ebből már 3. Jó, csak ezek úgy átváltoznak, és kapjuk egy csomó pontot is. Csak hát, igen. Nem, ebből most már van, abból is 3, az jó. Ebből hány darab lapunk van? Ki az? Na, jó, ez jöhet ez is. Jó, úgy van. Hát ezek sem rosszak amúgy 6-osokkal, tehát a fele tudja csak. Nem akarom telepakolni, mert mint mondtam, nincs kémünk sok. Igazából nem tudom. Nem nagyon fogja úgy oldani pont azt, ami kellene. Hát úgyhogy meglátjuk. Na jó, nem tudom, így lesz. Szépen lementjük, aztán úgyis kikapunk rögtön. Vagy egyszer, úgyhogy jó. Most katok, nézzük meg, mit akarnak itt. Ugye lejárt a porháborúnál a 3 nap. Jó lenne, ha... Itt akartam leugrani. Ha végre azt úgy letudnánk, azt a küldit. És mennénk megnézni egy újat. De lehet, hogy még ők is adnak valamit. Jó lenne egy azaz. Egy útjelzőhöz menni. One false move and you will regret it. Ez a 2 küldi. Hát nem tudok messzire utazni. Az a helyzet. De majd Keszeggel pikpakot leszünk. Hogy ne tehetném már meg?
Tudom, hogy keszeg, azaz. Már vágtázunk is. Itt is volt egy útjelző? Nem, ez most. Hóba kell, most jelent meg. Oh, Witcher, greetings. Kind of you to come. Matilda and I, we've a surprise for you. No. What's the surprise? Some new monster I need to kill? No, something far more pleasant. We've produced a wine. According to the best sommeliers, it might just dethrone Est. We owe this success to you. So, if you'd agree, We'd like to name it after you. what shall we call it? Oké. Legyen fehér farkas. Why not White Wolf? Wild, with character. It fits perfectly. If you wouldn't mind, we'd like to send a few bottles to your home every so often. I'd be honored. Thanks. No, we thank you. Take care, Witcher. Ígyunk egy kis fehér farkas. Na, ez tök jó, elneveztek rólunk. Ez mi? Ez is lövedék. Egy italt. Itt is van. 50 életű regeneráció. Abban a pillanatban meghúzzuk. És már be is vagyunk állítva. Jól van. No, akkor ez itt ennyi volt? Ennyi volt, király. Na jöhet akkor skacok a következő. Melyik legyen az? Nem tudom. Jó, a Gwent azt majd. Lehet ki kéne próbálni valahol egyébként ezt a paklit, mert még nem játszottam, nem rögtön itt a nagy versenyen. De majd útközben. Nézzük meg, ha csak egy maradhat. Nevű küldít. Hol van itt? Akkor itt van egy útjelző, az kell nekem. I've lots to do before it gets dark. I swear on my honor, I shall smash the plunderers, scatter them to the wind. Nem baj, mi majd kiúzanodunk mindjárt. Jó. Na, hova kell menni? Ó. Remek. És de itt van, nagyon jó. Van is közelben akkor egy útjelző, úgyhogy hamar ott is leszünk. Nézzünk körül a tó szigetén. Come on. Ez itt már az lenne? Jó. Hát itt csónak nincs. Úgyhogy kénytelenek vagyunk úszni egyet. Habár lehet valahol át lehet jönni. Keszeggel is. Mert valaki énekel. Micsoda bölcsességek. Ott van egy remete. Hát szerintem nem ő énekel. Walking on water. Just like... Like who?
Like a pond skater. Who are you thinking? No matter. I suppose you thought nothing else in life could surprise you, eh? Wrong. Hát ez mi? Ott kard. Ott van Excalibur, kihúzzuk a kőből. De menő. Hey, happen to know how the hell I can walk on that water? Naturally, I know. Since time immemorial have I dwelt in solitude on this shore, and I can testify to the extraordinary nature of the lake. What's so extraordinary about it? I mean, besides the fact that you can walk on its surface. A sword, most wondrous, lies in its depths. I watch over it. The blade may be grasped solely by one who possesses the 5 chivalric virtues. Folk call me a lot of things, but virtuous? I don't know. Yet I do know, for I know who you are. You have proven yourself capable of great sympathy. You are a man of honor, as many can attest. Of humble means yourself, you show generosity to others. Your valor is the stuff of legends. To acquire the sword, you must first convince me you are worthy. The inscriptions on the stones describe the 5 virtues: valor, honor, wisdom, sympathy, and generosity. During your time in Tucson, you can prove these virtues dwell in your heart. In this world there are many in need. They will help you prove your chivalry. Ja, és még valami nincs. Találj módot bölcsességet bizonyítására. Ó, oké. Melyik külön volt az? Bölcsesség. Bölcsesség erényére élethosszígan kell törekedni, mert nincs olyan bölcs ember, ki bölcsöbbé ne lehetne. Hát jó. Találjunk rá módot. Lehet, hogy volt már egyszer ilyen küldi. Csak én már ezt elszúrtam. Na mindegy, a fene tudja. Jó, hát nem oké, tehát ugye itt nem mutat igazából semmit, úgy látom. Úgyhogy... mehetünk tovább. A többivel nem tudom akkor, hogy állok. Lehet, hogy többi az így már kész lenne. Aha, talán volt együttérzése. Aha, igen, ugye ezeket akkor már megcsináltuk. Közben pedig nem is tudtam róla. Van még mit csinálni. Hát, igen. Bár már nem sok egyébként, már csak ez az egyetlen egy küldi van. Meg a Gwent verseny, meg a Witcher megbízások. Mellé küldiben, úgyhogy akkor meglátjuk. Hát ha pont ez maradt még ki, és akkor ez kell neki ide. Na mehetünk is vissza. Itt is tudok vizen járni vajon? Várjátok, hol vagy? Aha, jó. Hát nem, itt nem. Hát de milyen jó volt. Pedig mindig a nehezebb utat választom. Nem is értem, hogy ezt miért nem adta még meg. Na, hol van keszeg?
Gyere, Pajti, menjünk. Akkor ide kell... Találkozok kalmárokkal a táborban. Ez a következő. Aminek a helyszíne... Jaj, nézzük, hogy hol lesz. Az nem kell nekem. Jó, hát... Bakker ez is messze van. Talán ez az útjelző van legközelebb hozzá. Akkor majd onnan fogunk menni. Micsoda? Geráton? Vagy rajtam? Milyen pulóverről beszélsz? De hogy póló van rajtam. De van pulóver. De hogy is. Vadkutyák, ajaj. De nem megyünk. Bakker is keszeg meg ott spónolt le. Kert. Hát akkor... Itt kell titeket vágja le, az a helyzet. Hoppá. Hoppá. Bakker, megesznek. Jó, bakker. Jó. Már csak ez egy van. Melyik a Quen? Az kell nekem. Ennyire hideg lett? Átmensz. Nem. Jó idő van. Bár most egyébként nincs olyan nagyon meleg. Mármint ahhoz képest, hogy nincs 40 fok, de most pont jó. Pont jó idő van itt nálunk. Szóval... Ó, hát igazából csak menni kell az úton. És mindjárt ott is vagyunk. Camp's abandoned, but a lot of this damage is recent. Guess I arrived just a little too late. Should look around still. Épp azt hiszem, hogy valamit nagyon szétszedett. Szétszedett itt a tábort. El van törve a szekér. Már én egy hullát se látok, de mondjuk miért azt igen. Signs of a fight. Paw prints, beastly ones, that's clear. Just on this spot though. Ez már megint valami sárkány lesz. Must have been. Signs of a fight. Paw prints, beastly ones, that's clear. Just on this spot though. De itt egy hullala. Aerial attack. Must have been. Man, bled to death. Big beast inflicted these wounds. Clear from the claw marks. Must have a toothy smile too, judging by what ripped his throat open. Draconid. Gotta be. Maybe a basilisk? Except these prints don't belong to any variety I know. Just a little different. Area's dangerous. I'd say there's a basilisk nesting around here. You'd be wise to remain at some distance. Yes, I'm familiar with the matter, and quite proud to say a basilisk does nest here. I look after it personally. Oh. Look after it? It's not exactly a pet. Beasts murdering folk who come Valaki through megint here. meg akar halni. Just a minute. It does not murder those who do not trespass upon its territory. I posted a number of signs, warnings, specifically to prevent anyone from coming to any harm. Well, a lot of good they did. Got a freshly mangled corpse right here. Most likely a merchant, the poor bloke. Just today, I learned 2 traders had chosen this route despite the signs. I came as quick as I could to warn them. Too late, alas. I've instructed my servants. They shall take the body, return it to the family with a generous sum as recompense. Claim this to be the last surviving basilisk? How do you figure? The last of this subspecies. Their population was much larger at one time, see? Before the beech forests were felled. Mean to suggest a direct correlation between beechwood forest density and basilisk populations? Indirect, I prefer to contend.
Beechwood forests are the chief habitat of roe deer, you see. In turn, a staple of the basilisk diet. When roe deer grew scarce, basilisks made humans their staple food. Enter the witchers. And thus, we've come to this one last specimen. It's a female. As recently as last year, we still had 2. But Jocast's mate passed on, alas. Jocast? Should she not have a name? My father dubbed her in honor of my dear departed mother. Jocast was brooding then. 2 eggs. That she cast from her nest, alas, when the male perished. Who exactly are you? And how'd you develop such an interest in the beast? Count Borges, happy to be of service. As to the beast, well, this subspecies is our dynastic symbol. The Disalfareses have for centuries signed with the Regulus Platinum. As family legend has it, a female of the species rescued an ancestor, a boy at the time, from a burning building. She took the tyke back to her nest, where she fed him as if he were one of her own youngsters. Malarkey. To be sure, but beautiful malarkey it is. Pay the victim's family's compensation? Why? These lands have been my family's for decades, granted to us by Duchess Ademarta. Beyond them, the basilisk ventures not, hunts not, it does not kill or destroy. Provided it is not provoked. Yet if it does destroy, if it kills, I compensate all for the loss, from my own coffers. Your coffers. Got a store of sons and husbands in there to compensate for those shredded by your beast? Naturally, I cannot revive the dead, but I do make generous restitution to their loved ones. Just last summer, I paid a leather tooler's widow 800 crowns. This unfortunate merchant's family, to be duly indemnified as well. Nem tudom, 1000 nem 1000 valamennyi egy kart. A kovácsnál, vagy kereskedőknél, vagy nem tudom. Where's the basilisk nesting? Any idea? Of course I've an idea, but you don't really expect me to tell you. Those are not toy swords. I know your intentions. Find it myself then. Easy to track with its distinct paw prints. Mentioned 2 merchants, so I might also look for the other corpse. Okés. Tudjunk meg többet a második áldozatról. Jó volt itt az első? Hol volt a második? Itt van valami. Basilisk scales are usually thicker, not nearly so fine. Could be more sensitive to fire, this one. Alas, it is true. Jocast has a terrible fear of fire. She's a highly sensitive creature. Rid your mind of any thought to kill her. You would destroy the last of a species. Hát mondjuk amúgy tényleg nem kellene. A utolsó. Át kéne innen vinni. Strange. These burn marks. Beast's venom make them? Subspecies must be highly toxic. It is so indeed. A wound from a sterling basilisk festers long. Need to brew a potion that'll neutralize that. Busted barrels. Contents spilled all over. Must have been tannin in there. Used to treat leather. Beast smashed the barrels. That's how the scent got on the scale. Yokoko is so very curious. Strong scents especially intrigue her. The barrels, they must have drawn her in. Drawn her to the caravan. Busted barrels slimed with venom.
Hallmarks of an attack. Basilisk must have caught the second victim here. Anyway, got 2 scents. Venom and tannin. Ought to be enough to track the beast. Why track her at all? Your caste is protected. Her death would forever destabilize the ecosystem. Who knows what would happen? I see unforeseeable consequences down the line. Simply refrain from provoking her. Harm her not, and she too will leave you untouched. I've long suspected they do it on purpose. Scent their goods. They seek to lure the basilisk to destroy their wares. It allows them to demand compensation from their assurers. Hát erre szagot fogtunk. Nem tudom, itt mik vannak. Ez jöhet. Ez is jöhet. Nagyon jó. No, hát... lássuk meg. Azért itt lementem. Aztán meglátjuk. Tehát ha nekem támad, most mit csináljak vele? Hagyjam magam megölni, vagy mi? Odors dispersed. Seems to be everywhere. Basilisk must be high in the sky. Bloodstains. Clear as day. Sense perceptible again. Egyébként én már itt megöltem egyet. Egy sárkányt. Még valamikor véletlenül beleszaladtam egybe. Itt is van a trófeája. Valami küldetési tárgy lehet, hogy... Hol van? Várjatok. Trófea. Itt van sárkány, gyík, trófea. Csak nem az volt ez. Na mindegy. Just as I expected. Second victim, but relatively unscathed. Basilisk must have been dragging him back to its nest for later. Dropped him for some reason. Wonder why. Ugye meg is egyszerűen, hát jó vagy, egy tudatos útvonal változottan volna. Oké. Jó, így cselekedni segítségével kövesd a baziliszkusz nyomát. Oké, itt megint érzünk valamit. Már hallok is valamit. Hear something, but it's no basilisk screech. Human voices. Hát őket amúgy szerintem Yamo, simán Harry, kiírhatjuk. prepare the equipment. Beast wandered off somewheres. We got to lure it back. And who might you be? Funny. About to ask you the same. They call us the Reavers. Reavers? Wouldn't happen to hail from Queenfrid, would you? Aye, we do. But how's it you know? And again, who the hell are you? Geralt of Rivia. I'm a witcher. Know your brethren in arms. Bohold, Kenneton Desperate, New Boy too. Ah, you're that witcher. Aye, Bohold mentioned you. Said you swing a mean sword. A professional. Aztán sima banditát. Good you came along. Could take on the brute together. Talk is the venom's something horrifying. Could use another pair of hands. Feed what we've gotten from the guild,
We'll share it fair and square. You in? Gentlemen, this hurts my ears and pains my heart. You aim to kill your caste? It cannot be. The creature is protected. If you fear to lose the guild's reward, I shall repay it, and reward you doubly to leave the beast be. You cannot slay the last living specimen of a near-extinct subspecies. Willing to pay, are you? Long as we do nothing? That's rather novel. What say you to that, master? Far as I know, beasts culled the human race by 5 already. Hát, bakker. El kéne csalni valahova innen. Basilisk lives for now. We're not gonna kill it. A witcher defending a beast. Ever seen that, lads? You like them peaches? Hát csak nem azt már megöltem. No scrapping with filth today, it seems. But, you made some mention of coin, as I recall. I did indeed. And the word once given... De most mit csinálni? Jó. Igen, jó, nem öljük meg. Hát valamit csinálni kell, ne bántsa itt az embereket. Your share, Witcher. Easiest job I've ever done. Godspeed, Witcher. Strange working with you. Strange, but nice. Godspeed, boys. You spared your caste. I thank you. And be assured, I'll take great care she not dine on any other souls. Gotta try harder. Figure out a way to keep folk out of this area. That I shall do. Master, you must accept more, be it a symbolic sum. Had you not come along, the reefers would surely have slain my Yokast. Hát, amúgy már... Don't need any more. Rather you paid it out to the families of your pet's victims. Noble of you, master. I shall take the Ez a van advice is itt to venni. heart. Yokast has flown her nest. Habár mondjuk még vannak Must have páncélok, amit sensed a nem threat. csináltunk meg. Likely to return eventually, though. She'll return. Always does. I suspect I might even know where she's gone. I tracked her away and believe she might have found a new mate. It's an ordinary basilisk. Hát én not a valamilyen silver. fehér sárkányt, vagy ezüst esetén amúgy... But Na mindegy. something might come of it. Who knows? Your caste could lay new eggs. Perhaps produce an entirely new crossbreed. Sure hope not. Take care. Na jó. Igazából itt végeztünk is. Ezzel. Egyelőre. Jó, akkor igazából vissza kell mennünk pár nap múlva. Jó, akkor elkezdhetünk a Witcher megbízásokat. Hát ezzel meg nem tudom, majd lesz valami, vagy nem lesz, nem, majd kiderül. Kincsvadász ugye már nincs. Ez nem kell nekünk, ez minket nem érdekel. Mert van valami kincs valami a hajó alatt, de ezt nem találtam meg egyszer, ez ilyen kis mellékküldi. Úgyhogy kezdjünk. Kezdjük el ezt. A versenyt azt megcsináljuk, ha aktív lesz. Bár mindig ki kellene próbálni ezt a paklit valahol még a nagy verseny előtt. Mert azt se tudom tényleg, hogy mi mit csinál. Beszéljünk a gróffal. Habár ott volt arra, direkt bejelöltem az útjelzőt. És a másik irányba indulok el. Azt van, ez a trófea, ami nálam van, ez is valami hasonló, ilyen ezüstszínű sárkánygyík volt. Úgyhogy nem tudom. Remélem, hogy nem az volt.
Azt valamilyen kérdőjelnél találtam. Hát a fene tudja. Lads, I find your concern touching, I do. Yet I've long awaited this day. So, you must forgive me, but I shall go through with it as planned. Ah, it seems my guide has arrived. Greetings. Greetings to you, White Wolf. I presume you saw my notice? Foolish question. You're here, thus you must have seen it. Forgive me, I should introduce myself. Count Belladal, a great admirer of your deeds. Thanks. Not something we Witchers hear often. But Count, sir, do you mean to go off with just this Witcher? A right hardy fellow he is, no ponce, I'm sure. But your expedition's too risky on the whole. And not taking us with you's, pardon my saying it, right daft. You exaggerate, Vilmar. I believe I can manage to survive half a day without someone there to wipe me arse in my stead. My guards lament, Witcher, but you must forgive them. Now, to get down to brass tacks, as you've no doubt gleaned from the notice, I've a rather extraordinary proposition for you. I'm a lover, Witcher, of nature. A devotee of the wild. And Toussaint is home to several species not encountered elsewhere. I'd like you to accompany me on an expedition whose aim is to preserve them. Yes. Naturally, you'll protect me should the need arise. My ever-vigilant guards, see, will report any reckless behaviour to my wife if I get so much as a scratch. And then woe will be me. Jó, hát jó, kérdezzük meg. Count Belladal? Famous poultry farmer, is that it? Well, that was my grandpapa. Dear man. But my trade is the wine trade. I import the finest vintages to Covere, my homeland. The very reason for my frequent visits to Beauclair, during which I like to partake of nature, let us say. Really need a Witcher to partake? Got guards of your own. Take them, save some coin. I could, surely. But they too deserve a bit of rest, relaxation. Right, lads? Besides, I've plenty of coin. Coin that needs spending. Who dares stop me? Ah, so this is about a rich man, bored stiff, seeking thrills. There's also Clarissa, who... Vilmar, please. Who what? My daughter. I always return from my travels with some souvenir or another. She looks forward to them tremendously. But we did not meet to chat about my family. We must discuss our venture, must we not? Na jó, hát menjünk akkor. Need some details before I can say Kísérjük anything. el. Where are we Sétáljunk el egyet, going? azt What am I kész. supposed to do exactly? In the roundest terms, we shall admire the local flora and fauna. And while we do, I might preserve a thing or two. Preserve? Of this device, see, a parastisomac. It captures, likenesses. A paracesta what? It's like a movable megascope, capturing moments, transforming them into illusions, Based upon which, I then paint a painting. So, you want me with you, looking at animals and flowers and... Well, that's more or less what it amounts to, yes. Except you will first have to track down the creatures I wish to capture. I know only the very approximate locations of their habitats. Well, and should any trouble arise, we'll have your sword at the ready, right? So, agreed? Hova kell? Hát egyébként... Pretty unusual contract. I couldn't agree more, yes. And I'm prepared to pay a commensurately Na high nézzük, mi az a fee. magas Don't díjazás. mind if we actually talk about exactly how high that'll be first, do you? Why ever would I? Please, simply tell azt mondtam, me van egy how csomó much you pénze. wish to receive. Úgyhogy igazából akkor abban a pillanatban... Sublime! We've a deal! Ennyi. Doesn't seem hard. Be glad to do something pleasant for a change. Sublime.
In that case, here's your map. Before coming here, I dispatched requests to several local hunters. They located the habitats of the species of interest to me and marked out their ranges on the map. Good thinking. It'll save us some time. Won't need to track. Ready to go? Yes, let's. The light seems perfect just now. Mit akar lefotózni? Ilyen párducot? Vagy valami állatokat? Na, van itt egy, meg ott egy. Van még valahol? Jó, és ez hol lehet? De itt van a tó, vagy nem? És nekem ez megjelölve véletlenül? Ó, hát hol lenne? No, hát ez a rész lenne, nem? És akkor volt itt két út. Hát akkor nézzük meg még egyszer. Hol van az? Hova rakta vajon a térképet? Igen, itt van ez a két angál, és akkor itt van, vagy ez nem a tó, lehet, hogy nem egyébként. Vezet itt valami 3 út. Ez nem tudom mi ez. Egyik itt van az erdőben, a másik még itt a, nem tudom, hegyekben, vagy valami hasonló. Lehet, hogy ez mégsem az. Na bakker. Hol volt? Ott valahol, opá. Itt volt valahol lent. Ó, de ezek valami hegyeknek, vagy ez mi? Kellene valami kiinduló pontot találni. Hogy ez folyó lenne? De nem, ezek utak, gondolom. Ez itt mi ez? Vajon? Meg itt ez. Vagy ez víz lehet? Mert ez mondjuk az a rész, mint a hasonlítana, de... Hát fele tudja. Rá lehetne írva valami hely. Ó, hát nem tudom. Jó, menjünk ide az erdőbe. Vagy itt ez a rész lenne? Itt. Ott lent. Skacok, mit gondoltok? Tehát itt ez a rész lenne ott az. De mi ez a 3 izé? Ez itt én nem tudom, ezt nem látom, hogy ott hol lenne.
Ezt akartam. Meg ott már nem mutatja ezeket a tavakat. Van valami 3 út. Seems I got the map, so I'll lead. Bakker, most ez komoly. Wouldn't rather be out here with those guards of yours? You jest. Közben megjelölte. To emerge from under their wing. Csak nem engedtem. Na, de látjátok? Hát azért profi vagyok. Én a térkép szerint is rögtön, látjátok? Tudtam, hogy erre kell menni. Csak annyi kellett volna, hogy elmondja a mondókáját, és akkor megjelöli. Oppressively so. I wish to admire the wildlife. Preserve it. Not watch them kill it. Nem tudjuk keszeget hívni, úgyhogy kuti van. What if the wildlife attacks us? Eltűntek a bónuszaim. I do not wish to be something supper for you, but as long as they remain calm. Jó, mert mondjuk ugye igen, mert váltottam. Amit is pihentem, ugye. Egyszer ugye éjszaka volt. Na nézzük, a párducok búvóhelyéig kell elmennünk. Úgyhogy Map says there should be panthers around here. Stay close, keep your eyes peeled. Something like a One bear. request, Witcher. Avoid bloodshed, if at all possible. akkor van meg. Kerülj ki a medvét. Mit kell harcol az a medve? Hát de itt van valami. Ott vannak, én látom őket, ott van. Menjél, fotózz le, azt menjünk. Hear that? Panthers. Frankly, I did not hear a thing. Clearly, your senses are far more acute than mine. I must rely on them. Ott vannak, hát ide látom őket, menjél. Menjek oda? Hát szerinted meg nem fognak megtámadni? Levágom mindet. Na jó, itt vagyunk. Hát innen nem jó. An excellent day for capturing wolves. Na hajrá! Menjünk oda. Damn poachers. Snares. Looks like they were hoping for a bear. Panther got caught instead. Look, a cub. De hogy ez csapdám, én azt mondom, Give it a shot. eszni akarnak valami. Gotta calm her first. I'm gonna lunge at us otherwise. Brilliant. You free in a superb image. Folk call witches heartless. This will put the light to that. Oh my! I failed to warn you. Apologies. The Parastisimac has an added lantern. You must look away or it'll blind you. Parastisimacs upset the animals. Better get out of here. Cannot abide. Jó, ha megyünk. I'm content you share my love for animals. Jó, azt mondom, hogy esznek egyébként, vagy nem tudom, valami ilyesmire gondoltam. Azért gondoltam, hogy oda megyünk, kicsi megtámadnak. Nature, painting. I imagine the life of a witcher must be rather more monotonous. With all due respect. It is. Never boring, though. I, for one, cannot fathom only ever consorting with the same creatures, day in and day out. Got a wife? Na, mit lesznek itt? Óriás százlábúak felkutatása. Ó, pakker. Hát én már hallom őket. Ott vannak. Hear him. It's those
Centipedes, giant. Underground tunnel burrowers. Make a distinct sound. We can use that to track them. És ezt hogy akarja lefotózni? Sounds loud and clear here. Must be near the nest. We're here. Well, this vantage point's no good. I shan't capture a good image from here. All right, wait. We'll find you a better spot that's safe, too. Tread lightly. Giant centipedes sense the softest sounds, the lightest vibrations. You wake one up, it wakes up angry. Keresünk egy olyan rejtek helyet, ahonnan rá lehet tanyáljuk. Hát abba kell én innen szerintem ott. How about here? I don't know. Isn't it a bit close? Right. We'll find another spot. Közel. Ha menjünk oda mögéjük. Here, maybe. Distance seems right. Light's not bad either. Yes, this will work perfectly. Nem tudom, ezeket el kéne pusztítani. Én nem nagyon csipázom ezeket a százlábúakat. Lökjél le. Give me a minute. Need to think. Vibrations. Gotta send some through the ground. I'll try tossing a bomb or casting a sign. And you watch out. Don't get any closer. Célpontot nem sok van. Jó lehetett. Excellent day for capturing moments. Ott is van. Truly magnificent that was. We can move on now. Azért egy-két bombát dobjunk már bele. Positively exhilarating. Thank you. I've one more request. Local peacocks performing their mating ritual. I'd love to see that. Apparently, a flock dwells not far from here. We can go, just don't count on peeping at them while they mate. Season ended a month back. Oh, that's terrible. I so wish to capture their splendorous tails in full bloom. Is there nothing you can do if they prove uneager to present? Perhaps challenge them somehow? Goad them? What did you have in mind? Don't have a tail myself, and I'm not likely to sprout one anytime soon. My thoughts were more along the lines of witcher magic. They say you can exert influence over lesser creatures. Yeah, guess I can try. Can't promise you anything, though. Splendid. Consider me contented. I cannot pinpoint the flock's location, but a hunter I know told me a few likely spots. I'll mark them for you. All right. Go ahead. Let's go find some peacocks. És gofopálvák nyomára. Jó. Hát az volt, hoppá. Hát szerintem már megjelölte nekünk, és nem kezdem el újra nézegetni. I was wondering, why peacocks? My daughter is rather fond of them. There will be a treat for her. We're close. Eyes in the back of your head. Én itt nem hallok semmit. Itt van valami. A feather from the rump, coated in suet. Cock shed it recently and the suet's got a distinct scent. Ought to be able to track the flock. A witcher in action. What a treat to watch. Itt azt mondom, hogy macska nyávok. Ez azért nem olyan. Csak ez a vékony. Ez miért vezet engem el? Itt van valami más is?
Jó, én erre hallom őket, úgyhogy erre megyünk. Hear that? They're calling to each other. Fabulous. We're getting close. De ezeket össze kell szednem? Ezekből csak követni kell a nyomot, azt írja. Hát ott vannak. Oh, that's lovely. Now, if I could just splay the tails. See what I can do. Find a good spot. Ready? Use your magic, Witcher. Összes bávákat axiál lehet. Jó, hol vannak? Ott is van. Hát de haló, hol a másik? Ott van, úgy van, meg ott a harmadik. Megvan. Oh, this'll be a masterpiece. Smile, please. Giant centipede. Uha. Damn it. Where did they come from? Must have followed us. Get back. Ah, Geralt! Gyere! Bakkeró, ott megálltál. Kaptam is tőle egyet. Nem tudom, hogy bombákat használjunk ott rögtön abban a pillanatban, hogy lefotóztad. Na, még savat is kell, hát anyád. All over now. Ez egy volt? That was tense. I believe I've had my fill of excitement for today. Hát szerintem is. What a wonderful adventure. Get everything you wanted? Yes. In that case, time to get back to your camp. Na, nem lett semmi baja. Returning your lord to you, safe and sound. You've our gratitude, Master. You see, lads, there was nothing to fear. Thank you, Witcher, for looking after our day count. Seems the jaunt did 'em wonders. Breathed some new life into 'em. Wait here a moment, Geralt. I have to fetch my coin pouch.